Hogy néz ki nálunk egy teljes munkafolyamat a Ládonyi Mérnöki Kft-nél? Gyere, és mutatom. Jelenleg a jól elvégzett munkák után jön a következő új megbízás. Ilyenkor jellemzően ajánlatkérés érkezik vagy e-mailben, vagy telefonon. Próbáljuk tisztázni a megrendelővel, hogy konkrétan milyen feladatra, milyen tervszinten gondol. Ennek alapján fölmérjük szükséges szakági munkarészek elkészítését, megkérjük a tervezőinktől az ajánlatokat, és összerakjuk a generált tervező ajánlatot a teljes munkafolyamatra. Sikeres árajánlatadás után, ha megrendelik a munkát, akkor tartunk cégen belül egy tervindító megbeszélést, ahol tisztázzuk a feladatokat, meghatározzuk a projektfelelősöket, szaktervezőkkel beszéljük azt az egyeztetést, amivel őket is képbe helyezzük, hogy milyen tervezési feladat, vagy milyen munkarészt kell neki elkészíteni. A megrendelővel közösen leülünk, és átbeszélünk minden olyan részletet, ami a legelején a tervindításnál szükséges lehet. Elkészítjük a geodézia felmérést, ami alapján összeállítjuk azt a vázlattervet, ami már a szakágakkal egyeztetve a lehetséges legjobb műszaki megoldást tartalmazza. Ezt beküldjük a megrendelőnek, egy jóváhagyást kérünk, ami az engedélyezési tervnek a része. Ebben rögzítjük azt a műszaki tartalmat, ami már később változtatás tárgyát nem képezi. Az engedélyezési tervhez elkészítjük a szükséges munkarészeket, összehangoljuk a szakági terveknek a munkarészeit, leegyeztetjük a hatósággal, útkezelőkkel az elképzelt műszaki megoldásokat. Amikor a teljes tervdokumentáció összeállt, akkor minden egyéb olyan szükséges nyilatkozatot beszerzünk, ami az engedélyezés lefolytatásához szükséges. Az építtető benyújtja engedélyezésre a tervdokumentációt a szükséges kiegészítőkkel, kérelmekkel, nyilatkozatokkal. Az engedélyezési eljárásnál, ha valamilyen hiánypótlás vagy javítás felmerül a hatóságok részéről, akkor azt természetesen elkészítjük, és megkapjuk az építési engedélyt. Elkezdődik a kiviteli tervek készítése, ezek során bedolgozzuk az engedélyezésnél kapott észrevételeket, módosításokat, hogy az engedélynek megfelelő legyen a kiviteli terv is. A kiviteli terv alapján megtörténik a kivitelezők kiválasztása, a kivitelezés folyamán ellátjuk a tervezőművezetés feladatait, hogyha az szükségessé válik. Ha te is döntéshozóként nézted végig ezt a videót, és szeretnéd, hogy a te projekted is hasonló gördülékeny munkafolyamat során jusson el a végéig, akkor keresd minket bizalommal.